Jaya Kunja Bihari Bolo Jaya Rama Gopi Jana Balaba Jayo Giri Baradari Jayo Giri Baradari Bolo Balaba Jayo Giri Baradari Jayo Giri Baradari Bolo Hey Jasodanana Jayo Braja Janaranjana Hey Jayo Jasodanana Jayo Gopi Janaranjana Jayo Jamunathira Banachare Jayo Kunja Bihari Jayo Kunja Bihari Jamunathira Hey Jamuna Tirabanachare Jayo Kunja Bihari Jayo Kunja Bihari Hey Jamuna Tirabanachare Jaya Kunja Bihari Jayo Kunja Bihari Bolo Bolo Jamuna Tirabanachare Hey Jamuna Tirabanachare Jayo
Kunja Bihari Jayo Kunja Bihari Jamuna Everybody go to the Jamuna. Jamuna Tirabanachari Jayo Kunja Bihari Jayo Kunja Bihari Bolo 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 Jamuna Tirabanachari Hey Jayo Radha Sham Sundar Jaya Kunja Bihari Jayo Radha Sham Sundar Hey Jayo Radha Sham Sundar Jaya Kunja Bihari Jaya Radha Sham Sundar Hey Jaya Radha Madhava Jaya Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Hey Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hey Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Bolo Hare Krishna
Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Jayo Radhe Shyam, Radhe Shyam, Radhe Shyam, Jai Radhe Shyam. Jayo Radhe Shyam, Radhe Shyam, Radhe Shyam, Jayo Radhe Shyam. Jayo Radhe Shyam, Radhe Shyam, Radhe Shyam, Jayo Radhe Shyam. Gaur Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol, Gaur Hari Bol. Nitai Gaur Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol. Nitai Gaur Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol. Jayo, Jayo Prabhupada, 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 Jai Prabhupada. Jayo, Jai Gurudev, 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 Jaya Gurudev. Nitai Gaur Premanande. Jayom Vishnupad Paramahansa Paribrajacharya Asto Talasasasi Simad, His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Maharaj Srila Prabhupada Ki. Jayom Vishnupad Paramahansa Paribrajacharya Asto Talasasasi Simad, His Divine Grace Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Prabhupada Ki. Ananta Koti Vaishnava Vrinda Ki. Namacharya Srila Haridas Thakur Ki. Prem Sikaho Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaur Shri Bhaktivinoda Ki. Shri Shri Radha Krishna Gokupina Sham Kun Radha Kun Giri Govardhan Ki. Shri Vrindavan Dham Ki. Shri Mayapur Navadip Dham Ki. Ganga Maya Ki. Jamuna Maya Ki. Bhakti Devi Ki. Tulsi Maharani Ki. Sambheda Bhaktivinoda Ki. Shri Nitai Gaur Premanandi. Shri Shri Radha Shamsundar Ki. Shri Gordhan Lal Ki.
Shri Shri Dayanitai Vijay Gauranga ki. Shri Shri Dayanitai Gaurahari ki. Shri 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 Gonataraj ki. Jai Brindadevi ki. New Brajadam ki. New Brajadam ki. Shri Krishna Janmshtami Mahamahotsava ki. Shri Krishna Janmshtami Mahamahotsava ki. Shri Krishna Janmshtami Mahamahotsava ki. Ananta Koti Vaishnava Vrinda ki. Gaura Premanandi. All glories of the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. All glories to Sri Guru and Sri Gauranga. Hari Hari Bol. Hari Bol. Hari Bol. Namo Vishnu Padaya Krishna Prasthaya Putale Srimati Bhaktivedanta Swami Namane. Namaste Saraswati Devi Gauravani Vicharane Navishesha Shundavati Paschata Devi Vicharane. Hare Krishna. My dear devotees, happy Janmshtami to all of you. Kedves bakták, mindenkinek boldog Janmshtamit. May you all be filled with the constant remembrance of the lotus feet of Sri Krishna. Bárcsak mindannyiótok állandóan emlékezne az Úr Krishna lótuszlábára. May we all remember Krishna's words, may we remember Krishna's pastimes, and may we always be absorbed in Krishna's holy names. Bárcsak mindannyian mindig emlékeznénk Krishna szavaira, Krishna kefteléseire és a szent névre. If we do that, our success in bhakti will be assured. Ha ezt tesszük, akkor a bhaktiban való sikerünk az biztos. So we're very honored and happy to be with you today at New Vraja-dhama. Nagyon meg vagyok tisztelve, és nagyon boldog vagyok, hogy itt lehetek veletek új Vraja-dhámban. Every time we come back to New Vraja-dhama, it's like coming to an oasis of nectar in this material world. Mindig, amikor visszajövünk új Vraja-dhámba, az olyan, mint egy oázis nektár ebben az anyagi világban. It's a wonderful transcendental oasis Ez egy csodálatos, transzcendentális oázis, where we have effulgent Vaishnavas ahol ragyogó bakták, vaisnavák vannak, and where we hear such beautiful chanting of the holy names. és ahol hallhatjuk, hogy milyen csodálatosan éneklik a szent neveket. And we can do it all in front of Sri Sri Radha Shamsundar. És mindezt Sri Sri Radha Shamsundar előtt tudjuk csinálni. Don't they look beautiful today? Ugye, hogy milyen gyönyörűek ma? You don't think so? Nem gondoljátok? They look beautiful, don't they? How do you say? Gyönyörű. Szép. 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 Hare Krishna. You know, we were chanting Jaya Radha Madhava, Akkor énekeltük a Jaya Radha Madhavát, and when we sing that, I try to really meditate on each line of the bhajan. és amikor ezt tettük, akkor próbáltam a bhajan minden sorára nagyon meditálni. Because Srila Prabhupada told us that it's the perfect picture of Vrindavan. Mert Srila Prabhupád azt mondta, hogy ez Vrindavannak a tökéletes képe. And yeah, and I was getting so many things I was thinking while I was singing, and I could see. És annyi minden eszembe jutott, ahogy énekeltem, és amit láthatok. And we came to Jamuna Tira Banachari. És amikor eljutottunk ide, hogy Jamuna Tira Banachari, And generally whenever I sing that line, I think about a place in Vrindavan on the Jamuna where when you look to the other side, you see Belvan. és általában, hogyha ezt a sort éneklem, akkor Vrindavanban, a Jamunán arra a helyre gondolok, aminek a túloldalán van Belvan. Like to get there, you have to
walk down to it's like in one minute you're in the total rush and insanity of the city of Vrindavan. Mert egyik pillanatban még a pörgős, őrült Vrindavan városban vagy, But in 7 minutes walking, you're back in Braj. de 7 perc séta után újra Vrajában vagy. That's a very interesting thing about Vrindavan. Ez egy nagyon érdekes dolog Vrindavanban. Like us folks who live there, we suffer from a state of schizophrenia. Az olyan fickók, mint én, akik ott laknak, azok skizofréniában szenvednek. Because Vrindavan is so deep spiritually. Mert Vrindavan olyan mély lelkileg, But the external manifestation of Vrindavan is so out of sync with the internal bhavana. de a Vrindavan külső megnyilvánulása az egyáltalán nincsen szinkronban a igazi mélységével. But you can actually get back to Vrindavan in just a matter of walking for 10-15 minutes. De vissza tudsz menni Vrindavanba csak azzal, hogy sétálsz egy 10-15 percet. Of course, there's so many pilgrims in Vrindavan now that by that walking you could easily get run over. Annyi zarándok van most már Vrindavanba, hogyha úgy sétálsz, akkor lehet, hogy átmennek rajtad. But next time you go to Vrindavan, take that walk. De legközelebb, ha elmentek Vrindavanba, akkor sétáljatok el ide. Go to Kaliagat, Menjetek el Kaliagáthoz, take a left, forduljatok balra, walk out through this kind of, messy village which is sprung up. menjetek át ezen a rendetlen falun, Pranapon, Cross the little bridge that has lots of like drain water flowing beneath it. menjetek át ezen a hídon, amin alatt igazából szennyvíz folyik, And then you see this dirt path. és utána látjátok majd ezt a földutat. And with trees growing, bushes growing on either side, but many places they come together and it's like you're walking through a cave. Fák és bokrok nőttek a két oldalán, de nagyon sok helyen összeérnek a tetejükön, és olyan, mint hogyha egy barlangba mennél. And especially if you do it in the evening, you hear all of the birds coming home to those small trees and bushes, and all the birds are engaged in so much Krishna katha. Főleg, hogyha este mész, akkor a madarak visszajönnek haza ezekhez a fákhoz és bokrokhoz, és az összes madár teljesen el van merülve a Krishna katában. And you keep walking, and then you come to the Jamuna. És hogyha mész tovább, akkor eljutsz a Yamunához. And it's so peaceful and silent there. És ott annyira békés és csendes. And sometimes on the other side at Belvan, you hear kirtan coming. És néha a túloldalon, ott van Bélvan, ott pedig kirtant lehet hallani. So generally, whenever we're chanting Jamuna Tirabanachari, my mind goes to that place. Általában, amikor ezt énekeljük, hogy Jamuna Tiravanachari, akkor az elmém erre a helyre megy el. And I'm just like on the banks of the Jamuna. Ott vagyok a Yamunának a partján. And it's so peaceful and beautiful. Annyira békés és csodálatos. And then today I was thinking, I'm in New Vraja-dhama. De ma arra gondoltam, hogy itt vagyok új Vraja-dhamában. Where's the Jamuna? Hol van a Yamuna? Now I know the Jamuna is out. Egy férjhez. But her 8th child is actually going to kill you. De a 8. gyermeke meg fog téged ölni. You should really be on guard. Nagyon figyelned kell erre. And Kamsa, and then Narada Muni also told Kamsa És Nárada Muni azt is elmondta Kamszának, that, all of the devtas, they're going to appear in Vrindavan also. az összes dévata, ők is meg fognak jelenni Vrindavanban. There's going to be a lot of people born in Vrindavan and they're all going to be devtas. Sokan fognak megszületni Vrindavanban, és mindannyian dévaták lesznek. So you better be careful, Kamsa. Jobb, hogyha óvatos vagy, Kamsa. And because he was of the nature of demons, he wanted to kill his sister immediately. És mivel egy démoni természete volt, azonnal meg akarta ölni a hugát. In
in the Vraja-dhama, A Vraja-dhama Hare Krishna, I have to move my legs. ki kell nyújtani a lábam. I have the old man disease, which is bad back. Öregember betegségem van, ami a rossz hát. In the Vraja-dhama, Maharaj Ugrasen speaks to Narada Muni. A Vraja-dhama Ugrasena Maharaj beszél Nárada Munihoz. And he says, how can you even consider me? He tells Ugrasen Maharaj tells Narada Muni. Ugrasena Maharaj beszél Nárada Munihoz. He says, how can you even consider me a devotee? Hogyan gondolhatod rólam azt, hogy én egy bakta vagyok? Given the fact that my son was such a great demon. Hát az én fiam egy nagyon nagy démon. And then Sanatana Goswami, he gives some history. És Sanatana Goswami megadja a hátteret. And he explains that there was a demon who became overwhelmed with the beauty of Padmavati, who was the wife of Maharaj Ugrasen. Hogy volt egy démon, aki teljesen elbűvölt Padmavati, Ugrasena Maharaj feleségének a szépsége. And he actually kidnapped Padmavati. És elrabolta Padmavatit. And he raped her. És megerőszakolta. And the result of that rape was the birth of Kamsa. És ennek az erőszaknak az eredménye Kamsa születése volt. So, Kamsa was a bad person. Kamsa egy rossz személy volt. And just on his sister's wedding day, he gets this message from Narada Muni, and he grabs his sister and he wants to slice her head immediately. A húgának az esküvője napján megkapja ezt az információt Nárada Munitól, és megragadja a húgát, és le akarja vágni a fejét. And naturally, Vasudeva Maharaj, started coming up with different clever arguments by which he wouldn't kill his sister on the spot. És Vasudeva Maharaj pedig nagyon okos indokokat hoz föl Kamszának, hogy miért nem szabad megölnie a húgát az esküvő napján. It's like Kamsa, she's your sister. It's her wedding day. It won't look good. Akkor mondja neki, hogy Kamsa, de hát ő a húgod, ez az esküvője napja, ilyet nem lehet csinálni. It will come in the internet headlines, king kills his sister. Ott lesz az interneten az összes főcímbe, hogy a király megölte a húgát. And so Kamsa, he started having his second thoughts. És akkor Kamsa kezdte meggondolni magát. And then Vasudeva Maharaj said, but look, Kamsa. Vasudeva Maharaj azt mondta neki, hogy így figyelj, Kamsa. He said it was going to be the 8th child. Azt hallottad, hogy a 8. gyermek lesz az. So don't worry until the 8th child comes. Ne aggódj addig, ameddig meg nem születik a 8. gyermek. And then in order to try to save the life of his wife, he told Kamsa, he said, look, just whenever a child appears, I will just bring the child to you. És mivel meg akarta menteni a felesége életét, akkor azt mondta, hogy nézd, hogyha bármikor is gyerekünk születik, akkor én azt oda fogom neked adni. And you can do what you want. És azt csinálsz vele, amit akarsz. So Krishna appeared to save and protect Devaki. Krishna megjelent, hogy megvédelmezze Devakit. Who was a very pure devotee of the Lord. Aki az Úrnak egy nagyon tiszta baktája. And I got my notes kind of backwards over here. Visszafelé vannak a jegyzeteim. Anyhow, we'll just go through as they are. Oh yes, okay, I've got the point. Yeah, and we know that when each child was born, then Vasudeva Maharaj, he would take the child to Kamsa. And Kamsa was at first impressed by the noble nature of Vasudeva, but nonetheless he killed his children. És tudjuk, hogy amikor megszületett egy gyermek, akkor Vasudeva odaadta Kamszának, Kamszát lenyűgözte Vasudevnak a becsületessége, de ettől függetlenül megölte a gyerekeket. And then the 8th child was born. Aztán megszületett a 8. gyerek. And that was Krishna. És az Krishna volt. And, we read in the Bhagavatam. És olvassuk a Bhagavatamban. That Krishna appeared and he was in a four-armed form. Krishna megjelent egy 4-karú formában. And he was with his parents but a short time.
És így jelent meg, de csak egy rövid időre. And Devaki, who was overcome with motherly affection, she said, "Could you please hide this forearm form or change this forearm form, because if Kamsa finds you, he's going to kill you." És Devakit, akit elöntöttek az anyagi szeretetnek az érzései, azt mondta neki, hogy kérlek, változtasd meg ezt a formát, mert Kamsa meg fog téged látni ebben a formában. So then what happened? És mi történt azután? Then there was a transfer. Volt egy átmenet, egy csere. And Vasudeva Maharaj took the child to Vrindavan. Vasudev Maharaj fogta a gyereket és elvitte Vrindavanba. And Jasoda, she had just had a baby girl. Yashoda, ő neki csak egy kislánya született, And Vasudeva Maharaj took that baby girl back to Mathura. akit Vasudev Maharaj elvitt Mathurába. Is that correct? Yeah. And that baby girl was Yogamaya. És ez a kislány, ez Yogamaya. And then the next day, when the guards and everyone started to wake up, then they heard this child crying. És másnap reggel, amikor az őrök kezdtek fölébredni, hallották a gyerek sírást. And so Kamsa said, "He has come És akkor Kamsa mondta, hogy itt van, megjött, to kill me." aki meg fog engem ölni. And so he went down and he grabbed the baby. Lement, megragadta a babát. Am I getting this correct so far? Jól mondom eddig? And he grabbed the baby Megragadta a babát, and he held the baby up. fölemelte, And he was getting ready to smash the baby to the earth. és arra készült, hogy a földhöz csapja. And then the baby became Devi. És aztán a baba Devivé Is that változott. correct? Így volt? And then you know what Devi said to Kamsa? És tudjátok, Devi mit mondott Kamszának? If anybody was on the Hungarian tour back in 1991 or 1992, you will know what Devi said to Kamsa. Hogyha voltatok 91-ben vagy 92-ben a magyar parikramán, akkor Was anybody on tudjátok, that tour? hogy Devaki mit mondott. Volt valaki ezen a parikramán? What did Devi call Kamsa? Huh? Full. Yeah, but she called him something else, De something very valahogy bad. más, hogy csirkefogó. She said, "You are Kamsa, you chicken thief." Kamsa, te csirkefogó. Remember that? And I asked Shivaram Maharaj, I said, "Chicken thief?" Akkor kérdeztem Sivarám Marázsot, hogy csirkefogó. And he said, "Well, that's a very bad insult here in Hungary." És akkor mondta, hogy hát ez egy elég goromba sértés Magyarországon. And basically she said, "Kamsa, you're a chicken thief." Kamsa, te csirkefogó. And, you are very foolish. Te nagyon ostoba vagy. And somebody's going to get hurt real bad, Kamsa. Kamsa, valaki nagyon meg fog sérülni. And I think you know who it is. És szerintem rájössz, hogy ki az. So you should behave yourself. Fegyelmezd magad. And after she totally just psychologically ravaged Kamsa, then she left. És miután teljesen összeroppantotta pszichológiailag Kamszát, akkor Devi elment. It's like psychoterrorism. Egy ilyen pszichoterrort alkalmazott rajta. And does anybody know where she stays now? Tudjátok, hogy hol tartózkodik ő most? Where she stays? Devi Atász. Radharaja knows. She stays in Devi Atas. Devi Atásnál. And if you come to Vrindavan, if you go up the road to Sunrak village, Hogyha eljöttök Vrindavanba, és elmentek Szurrak faluba, and after Sunrak you take a left, and then you take another right, and after about a kilometer there's a village called Devi Atas. és Szunrak után el kell menni balra, aztán jobbra, és ott utána van egy falu, amit így hívnak, hogy Devi Atász. And she lives there. És ő ott lakik. After psycho-terrorizing Kamsa, she just came to Vrindavan so she could relax in the Vrindavan atmosphere. Miután pszichoterrorizálta Kamszát, akkor eljött Vrindavanba, hogy ott élvezze ezt a nyugodt légkört. Chicken thief. Csirkefogó. So many instances Sok eset van, protecting Devaki. hogy megvédelmezi Devakit. And I think last time we were here was on Narasingha Chaturdasi, and they asked me to speak. And we spoke about how Lord Narasimhadev, he didn't appear
just to annihilate Hiranyakasipu, but he appeared out of his love for his ever-surrendered devotee, Prahlad Maharaj. Én Szima Csaturdaszani, amikor itt voltam, és kérték, hogy beszéljek, akkor beszéltem erről, hogy Hiranyakasipu elpusztítása nem a fő oka volt annak, hogy az Úr Nisimhadev megjelent, hanem igazából a fő ok az a Prahlad felé való szeretete volt. Is that correct? I spoke about that during the Beszéltem erről. So we don't need to go into details on that. Szóval nem megyek bele ennek a részleteibe. Other than the fact that Prahlad is another one of these Atmanivedanam devotees. De azért említem már Prahlad, ő egy másik ilyen Atmanivedanam bakta. And he was fearless. Félelem nélküli. And he was totally dependent upon Krishna. Teljesen függött Krishnán. He had that consciousness which we are supposed to develop. Olyan tudata volt, amit nekünk is ki kell fejlesztenünk. Krishna is my only maintainer, Krishna is my only protector. Krishna az egyetlen fenntartóm, Krishna az egyetlen védelmezőm. Krishna is my only maintainer, Krishna is my only protector. Krishna az egyetlen fenntartóm, Krishna az egyetlen védelmezőm. That's a big shift from the way we think when we're materially conditioned. Ez egy nagy váltás ahhoz képest, mint amikor anyagilag feltételekhez vagyunk Generally kötve. we're always thinking that I'm my maintainer and I'm going to protect my assets. Általában úgy gondolkozunk, hogy én tartom fel magamat, és én védelmezem meg a dolgaimat. But a devotee is always thinking, Krishna is my maintainer and Krishna is my protector. De egy bakta mindig úgy gondolkozik, hogy Krishna a fenntartom, Krishna az, aki megvéd engem. Another devotee like that was Ambarish Maharaj. Egy másik ilyen bakta az Ambarish Maharaj. Who has read Shivaram Swami's nice book Ki az, aki olvasta Shivaram Maharajnak about a the könyvét? pastimes of Maharaj Ambarish and Durbasa Muni? Ambarish Maharajról és Durvása Muni kefteléséről. Well, if you haven't read, shame on you all. Hogyha nem olvastátok még, akkor szégyeljétek And magatokat, all of you should buy that book today és ma vegyétek meg a könyvet. on Janmshtami. Janmshtami. And you tell Shivaram Swami that Govinda Swami told you to do it. És mondjátok meg Shivaram Maharajnak, hogy Govinda Swami mondta nektek, hogy And csináljátok then he ezt. will give me some mercy. És akkor majd ad nekem egy kis kegyet. But Ambarish Maharaj, he was a fully surrendered devotee of the Lord. Ambarish Maharaj, ő az Úrnak egy teljesen meghódolt baktája. When he's glorified in the Srimad Bhagavatam, it just talks about how everything in his life was dedicated in Krishna's devotional service. A Bhagavatamban úgy van dicsőítve, hogy leírják, hogy hogyan foglalt le mindenét Krishnának a szolgálatában. He used his eyes to see the deity of the Lord. A szemét arra használta, hogy nézze az Úr murtiát. He used his head to bow down to the Lord. Arra használta a fejét, hogy lehódoljon az Úr előtt. He would sweep the temple of the Lord. Söpörte az Úrnak a templomát. Savai Manak Krishna Padoravindayor. Everything was always engaged in the lotus feet of the Lord. Mindenét az Úr lótuszlábának a szolgálatában foglalta le. And one time Maharaj Ambarish, he decided to perform a very strict Ekadashi Vrata. Egyszer Ambarish Maharaj úgy döntött, hogy egy nagyon szigorú Ekadashi vratát fog bemutatni. And he fasted Nirjal on every Ekadashi through 1 year. Nirjal Ekadasit tartott egy éven keresztül minden Ekadasin. And then it came the time for the end of the fast. És aztán eljött a böjtnek a vége. And when that time came, he actually celebrated the performance of the Vrata. És amikor ez eljött, akkor így megünnepelte a vratájának a végét. He gave hundreds and thousands of cows in charity. Sok száz és ezer tehenet adott oda adományba. He gave so much gold. Sok aranyat adott oda. He gave so much nice cloth. Szép ruhákat adott. He fed thousands of Brahmins. Ezernyi brámanát etetett meg. He did so many wonderful things. Olyan sok szép dolgot csinált. And he fed and he fed and he fed people. Etetett és etetett és etetett embereket. And then it came to the moment for his Ekadashi Parana, where he had to break his fast. És eljött az Ekadashi Parana ideje, amikor meg kellett törnie a böjtöt. And just at that time, Durbasa Muni arrived. És ebben a pillanatban Durvása Muni megérkezett. And so
he offered Durvasa Muni prasad. És akkor Durvasa Muninak ajánlott prasádamot. And Durvasa Muni went to the Jamuna to take bath. Durvasa elment a Jamunához, hogy lefürödjön, But then the time to break his fast was running. de a böjt megtörésének az ideje kezdett lejárni. And so what he did, he was thinking, I don't want to spoil this vow that I've been performing for the past year. És Ambarish Maharaj arra gondolt, hogy nem akarja, hogy kárba vesszen ez az egy évnyi lemondás, amit végzett. But I can't eat before my guests eat. De nem ehetek addig, ameddig a vendégem nem evett. So what am I going to do? Mit csináljak? So he called all of his Brahmins together. Összehívta a brahminjait, And his Brahmins told him, look, you know, the way that you can circumvent this is you should just sip water. és a brámanák azt mondták, hogy ahogy meg tudod ezt oldani, az az, hogy csak iszol egy kicsi vizet. I'm so fortunate that I have Hari Narayan and Yogi and Ananda sitting in front of me, because as I'm speaking, you know, I can always look to them and say, is that right? Szerencsés vagyok, hogy Hari Narayan, Yogi és Ananda itt ül, mert ahogy beszélek, mindig rájuk tudok nézni, hogy jó-e, amit mondok. Because sometimes when you get old, you can start making up things. Mert hogyha, ahogy öregszel, akkor néha kezdenek összekeveredni a dolgok a fejedben. So the Brahmins told him, just sip water. És akkor a brámanák azt mondták, hogy csak igyál meg egy kis vizet. You'll break your fast, but it won't be eating. Megtöröd a böjtödet, de nem eszel. But when Durvasa came back from the Jamuna, Durvasa, he understood that he'd broken his fast. De Durvasa, amikor visszajött a fürdőjéből, akkor ő megértette, hogy Ambarish Maharaj megtörte a böjtjét. And for no good reason, Durvasa became angry. És minden jó indok nélkül Durvasa dühös lett. And he wanted to have a conflict with Ambarish Maharaj. És bele akart lépni egy konfliktusba Durvasa Very Munival. simple, fully surrendered devotee. Ambarish Maharajjal, aki egy nagyon meghódolt lélek, bakta. Get into conflict with such a Vaishnava. Egy ilyen Vaishnavával akart konfliktusba kerülni. So Bhagavatam says he took one of his matted locks of hair and he pulled it right off his head. A Bhagavatam azt mondja, hogy az összetapadt hajából kitépett egy tincset, And he threw it to the ground and it sort of exploded and became this big demon. földhöz vágta, felrobbant, és egy nagy démon jött ki belőle. And he told the demon, kill Ambarish Maharaj. És azt mondta a démonnak, öld meg Ambarish Maharajot. And then something interesting happened. És akkor valami érdekes történt. Now, the way that His Holiness Shiram Maharaj explains in his book is this. Ahogy Srila Sivaram Swami Maharaj elmagyarázta ezt a könyvében, Because Ambarish Maharaj was a fully surrendered devotee, mivel Ambarish Maharaj egy teljesen meghódolt bakta, the Lord knew that if he were ever attacked, he wouldn't make any efforts to protect himself. az Úr tudta, hogyha valaki rátámad, Ambarish Maharaj nem fog semmit csinálni, hogy megvédje magát, He would just depend upon the Lord. hanem csak az Úron fog függeni. But he wouldn't do anything to try to defend himself. De nem fog semmit csinálni, hogy megvédelmezze magát. And so, because of that point, the Lord had sort of given an instruction to his Sudarshan Chakra to stay with Maharaj Ambarish. Emiatt az Úr arra utasította a Sudarshan csakráját, hogy maradjon ott Ambarish Maharajjal. And as soon as that demon appeared, the Sudarshan went into action. Amint megjelent a démon, a Sudarshan akcióba lépett. And started chasing Ambarish Maharaj. Elkezdte üldözni Durvasa Munit. So remember, Krishna appears just to protect his beloved devotees. Emlékezzetek erre, hogy Krishna azért jelenik meg, hogy megvédelmezze a baktáit. And Hare Krishna. I'm going to run over for a few minutes. So this Sudarshan started chasing Ambarish Maharaj. Durvasa Muni. Durvasa Muni, excuse me. A Sudarshan elkezdte üldözni Durvasa Munit. Why didn't you guys correct me? So, started chasing Durvasa Muni. Elkezdte üldözni Durvasa Munit.
And Durvasa went to Brahma and he went to Shiva. Durvása elment Brahmához, elment Sivához, And they told him, we're very sorry, we can't assist you. de mondták neki, hogy bocsánat, de nem tudunk neked segíteni. And they said, you should go to Vishnu. El kell menned Visnuhoz. And he went to Vishnu and he said, you please, you protect me. Elment Visnuhoz, és azt mondta, hogy kérlek, védj meg engem. He said, you're the father of everyone in the universe. Te vagy az apja mindenkinek az univerzumban. I am one of your children, just like everybody else. Én a gyermeked vagyok, mint mindenki más. You have equal vision to everyone. Te mindenkit egyenlőnek látsz. So protect me. Védj meg engem. And Lord Vishnu told him, he said, I'm sorry, I can't do it. És az Úr Visnu azt mondta, hogy hát bocsáss meg, de én ezt nem tudom megtenni. You know, what do you mean you can't do it? Hogy érted azt, hogy nem tudod megtenni? You're the all-powerful Lord. Te vagy az leghatalmasabb Úr. You know, you're not dependent upon anything. Te nem függsz semmin. Why can't you protect me? Miért ne tudnál megvédeni? And this is what the Lord told Durvasa Muni. És ezt mondja az Úr Durvása Muninak. He said, I am completely under the control of my devotees. Teljesen a baktáim irányítása alatt vagyok. Indeed, I am not at all independent. Az a tény, hogy egyáltalán nem vagyok független. Because my devotees are devoid of material desires, I always sit in the core of their hearts. Mivel a baktáim elutasítanak minden anyagi vágyat, ezért én mindig a szívük belsejében lakozom. He said, what to speak of my devotees? Mit mondhatnék a baktáimról? If a person is a devotee of my devotee, that person also is very dear to me. Hogyha valaki egy baktám baktája, akkor ő is nagyon kedves nekem. And then he told him, És utána azt mondta neki, O best of the Brahmins, ó, brámanák legkiválóbbja, without saintly persons for whom I am the only destination, I do not enjoy my own transcendental bliss and my own supreme opulences. Azok nélkül, a szentek nélkül, akiknek egyetlen célja én vagyok, én nem tudnám élvezni a saját fenségemet. And then he told Durvasa, És utána azt mondja Durvásának, since pure devotees give up their homes, wives, children, relatives, riches, and even their lives, mivel a tiszta bakták feladták az otthonukat, a feleségüket, a gazdagságukat, sőt, még az életüket is értem, just to serve me, csak azért, hogy szolgáljanak engem, without any desire for material improvement in life, úgy, hogy semmi vágyuk nincsen arra, hogy anyagilag fejlődjenek, how can I give up such devotees at any time? hogyan tudnák lemondani egy ilyen baktáról akármikor is? Is that something? Ez jól hangzik. He says, they've given up everything for me. Ők mindent feladtak értem. And they have no hope for material development. Nem reménykednek abban, hogy anyaginak előre lépjenek. Therefore, how can I give up these people at any time? Hogyan mondhatnák le ezekről az emberekről bármikor is? And then he told Durvasa, És utána azt mondja Durvásának, as a chaste woman brings their gentle husband under control by service, oly módon, ahogyan egy erényes feleség irányítja a férjét a szolgálata által, the pure devotees who are equal to everyone a tiszta bakták, akik egyenlőek mindenkivel, and completely attached to me in the core of their hearts, és a szívükben teljesen hozzám ragaszkodnak, bring me under their full control. ők az irányításuk alá vonnak. Is that correct, Matajis? Így van, Matajik? That you, being chaste women, you have brought your husbands fully under control? Erényes hölgyként a férjeteket teljes kontroll alatt tartjátok. And they're going, yes, of course. Na. And then ultimately, the Lord tells this to Durvasa. Aztán végül az Úr azt mondja Durvásának, Sadavo hridayam mayam sadunam hridayam tvaham mad anyat te najanati naham tebyo managapi. The pure devotee is always in the core of my heart. a tiszta bakta mindig ott lakozik a szívemben, And I am always in the heart of the pure devotees. és én mindig ott vagyok a tiszta bakták szívében. My devotees do not know anything else but me.
A baktáim nem ismernek más rajtam kívül. And I don't know anything else but them. És én nem ismerek más rajtuk kívül. So Krishna comes here to protect those who love him. Krishna azért jön el, hogy megvédelmezze azokat, akik szeretik őt. He says, they're always in my heart. Ők mindig itt vannak a szívemben. And I'm always in their hearts. És én ott vagyok az ő szívükben. How can I allow anything bad to happen to these people? Hogyan engedhetném meg, hogy bármi rossz történjen velük? And then we have the example of, Putana Rakshasi. Aztán ott van Putana Ráksasinak a története. Putana Rakshasi was a blood drinking witch. Putana Ráksasi, ő egy vérszívó boszorkány volt. And she liked to taste the tender flesh of young children. És szerette a kicsi gyerekeknek a húsát And to megízlelni. drink their sweet blood. És meginni az édes vérüket. And Kamsa was having his reign of terror and having all the children in Vrindavan annihilated because he was afraid of the devatas being born. Kamsa ki megölette az összes gyermeket Vrindávamban, mert félt attól, hogy a dévaták megszületnek. But then that demoness herself, she went to Krishna. Right? De aztán ez a démon nő, ez odament közvetlenül Krishnához. And what did she do? És mit csinált? Of course she disguised herself. Álcázta magát természetesen. She looked very beautiful. Nagyon gyönyörűnek nézett ki. And she went right to the nursery room where the baby was. Bement a babaszobába. And all the ladies in the palace, they felt very comfortable because she's so beautiful, she must be very noble. És a hölgyek nagyon természetesnek érezték ezt, mert úgy gondolták, hogy hát olyan gyönyörű, biztos, hogy egy nemes hölgy. And then she spread her breast with the kalakuta poison. A mellét bekente a kalakuta méreggel, And she put the nipple inside the baby's mouth. és a mellét betette a babának a szájába. Because she wanted to kill Krishna. Mert meg akarta ölni Krishnát. Wanted him to become poisoned by drinking milk from her breast. Meg akarta mérgezni úgy, hogy szopik a melléből. But what happened? De mi történt? Krishna, not only did he suck out her milk, he sucked out her life. Krishna nem csak a tejet szívta ki belőle, hanem az életet is. And she died. Meghalt. And she received liberation. És felszabadult. You see. So kind is Krishna. Krishna ilyen kedves. You see, so kind is Krishna. Ilyen kedves Krishna. And who here has been to Chorasi Kamba in Gokula? Ki az, aki volt már Chorasi Kambában, Gókulában? Okay, just a few of us. Csak egy páran. When you're going up, Chorasi Kamba is Nanda Maharaj's palace. Chorasi Kamba, ez Nanda Maharajnak a palotája. And there's 84 columns there. They were carved by the demigods. 84 oszlop van, amit félistenek faragtak. And when you're walking up on the left side of the path, there's a deity of Putana. Ahogy mész felfelé, a bal oldalon van Putanának egy Did you dítia. see? Látta valaki? There's this long, she's laying down, she's dead. Fekszik, halott már. And she's looking very ghastly. Ghastly. Horrible. És nagyon borzalmasan néz ki. And with nice fangs coming from her mouth. Agyarak jönnek ki a szájából. And her eyes really big because she's just been killed. Hatalmas szemei fönnakadva, vagy éppen megölték. And I went in there, and the local Brahmin, he was, tagging along with me because he wanted to tell me something and get some money from me. Elmentem oda, és az egyik helyi brámana így rám akaszkodott, hogy meséljen nekem történeteket, mert akart adományt kapni utána. And I said, who is this? És akkor kérdeztem tőle, hogy ez meg ki? And he said, oh, this is Mother Putana. És azt mondta, hogy ez Putana anya. He referred to as Mother Putana. Így mondta, hogy Putana anya. She wanted to kill Krishna. Meg akarta ölni Krishnát. But Krishna was so merciful, what did he do? De Krishna annyira kegyes, mit csinált vele? He gave her liberation. Adott neki felszabadulást. Because she approached him
as a mother. Mert úgy közelítette őt meg, mint egy anya. And there's a verse in the Bhagavatam Van a Bhagavatamban egy that vers, describes this situation. ami leírja ezt a What helyzetet. is the verse, Ananda? Hol van ez a vers? Kim? Bravo. Everybody. Haribó! And the translation of that verse is this. Így szól a fordítás. Alas, how shall I take shelter of one more merciful than he who granted the position of mother to the she-demon Putana? Ó, hogyan is tudnák másnál menedéket venni, mint annál, aki felszabadította ezt a démonnőt, Putanát. Although she was unfaithful, Habár ő teljesen hitetlen volt, and she prepared deadly poison to be sucked from her breast. és halálos mérget készített, hogy ezt a melléből kiszívja. There are too many examples that we want to give, but there are other functions that are supposed to be taking place on the schedule. Túl sok példát tudnák adni, de vannak még programpontok, amik be vannak tervezve. So I'm thinking that perhaps I should wrap it up. Szóval azt hiszem, hogy így össze kell csomagolnom. You know, Shamju is not responsible for the festival anymore. Shamju most már nem felelős a fesztiválokra. Rasamai. Rasamai, she's responsible. Rasamai a felelős. And, you know, we sort of came to the point where we could bear the blows of Shamju. És most már eljutottam arra a pontra, hogy Shamju ostorcsapásait azt el tudom viselni. But Rasamai is very young and very strong. De Rasamai még nagyon fiatal és nagyon erős. And I do not want to incur her wrath. Úgyhogy ezt nem akarom kipróbálni. I wanted to tell a pastime related to the Shankachuda demon. El akartam mesélni egy Keftel és Shankachuda démonról, Not enough time. de nincs rá elég idő. And They are nudging their head. They are saying you have time. no, I do not want to get accused of blowing the schedule because my friend who used to be the GBC, he's a very strict and regulated man. A barátom, a korábbi GBC nagyon szigorú a időbeosztással kapcsolatban. Krishna protected the residents of Vraja in so many ways. Krishna megvédelmezte Vraja lakóit olyan sokféleképpen. When he would go with the cowherd boys, you know, he would fight demons like Agasura, and Balaram killed Pralambasura. Elment a tehénpásztor fiúkkal, és megölt olyan démonokat, mint Agászura, Balaram meg megölte Pralambászurát. He saved Nanda Maharaj from the great snake. Megmentette Nanda Maharajot a nagy kígyótól. Krishna saved all the residents of Vrindavan from the great forest fire. Krishna megmentette Vrindában minden lakóját a nagy erdőtűztől. And Krishna, he became like the pet of the young girls of Vrindavan. És Krishna, ő Vrindában fiatal lányainak a játékszerévé vált. Because he was fully controlled by their loving devotion. Mert teljesen kontrollálta az ő szeretetteljes odaadásuk. So we should wrap it up because I'm 15 minutes over. Le kell rövidítenem, mert már 4 órát csúsztam. But we should understand Parittanaya Sadhunam. Krishna's first reason for coming here is to protect his loving devotees. Meg kell értenünk, hogy Krishna elsődleges célja azzal, hogy eljön, hogy megvédelmezze a baktáit. Krishna is so kind. Krishna annyira kedves. Krishna is so compassionate. Krishna annyira együttérző. Krishna shows such limitless humanity to everyone. Krishna határtalan emberiséget mutat mindenki felé. So we should try in this lifetime to come to the point of having full faith and surrendering ourselves into the loving hands of Sri Krishna. Ebben az életünkben el kell jutnunk arra a pontra, hogy teljesen meghódoljunk,
és Krishna kezébe helyezzük az életünket. So we can say, what is the process for doing that? Megmondhatjuk, hogy mi ennek a folyamatnak folyamata. And it has been explained to us in all the Vedas. Ezt minden véda elmondja nekünk. The process for approaching the Lord is through surrendering to the lotus feet of one's spiritual master. Úgy tudjuk az Urat megközelíteni, hogy meghódolunk a lelki tanítómesterünk lótuszlábának. And making the instructions of one's spiritual master one's very life and soul. És a lelki tanítómester utasítását az életünké és a lelkünké tesszük. In the Gita, Krishna tells us, Tadvidi pranipatena pariprashnena sevaya upadekshanti taj jnanam jnaninas tattadarshana. We should approach a self-realized soul and surrender. Meg kell közelítenünk egy önmegvalósított lelket, és meg kell hódolnunk előtte. We should give our obeisances. Le kell előtte hódolnunk. We should render very humble service. Nagyon alázatos szolgálatot kell ajánlanunk. And then inquire submissively. És utána pedig figyelmesen kell hallgatnunk, And then kérdeznünk. the spiritual master will share with you pertinent, important information on how to go back to Godhead. És akkor a lelki tanítómester lényeges dolgokat fog veled megosztani azzal kapcsolatban, hogy hogyan lehet visszamenni a lelki világba. Beyond the knowledge of understanding that we're not the body, but we're the soul. Azon a tudáson felül, hogy mi nem ez a test vagyunk, hanem a lélek. But confidential instructions, how that soul has a relationship with Krishna and how to act in that relationship with Hanem Krishna. bizalmas instrukciókat azzal kapcsolatban, hogy az a lélek milyen kapcsolatban áll Krishnával, és hogyan tud hozzá visszamenni. The Mundaka Upanishad states, A Mundaka Upanishad azt mondja, Tad Vijnanartam Sagarum Eva Abhigachat, that if you wish to perfect your human form of life, then it is absolutely necessary to accept the shelter of the lotus feet of a spiritual master. ha szeretnéd tökéletessé tenni az emberi életed, akkor feltétlenül szükséges, hogy elfogadj egy lelki tanítómestert. And then for those who listen regularly to Srila Prabhupada and read Srila Prabhupada's books, Azok, akik rendszeresen hallgatják Srila Prabhupád leckéit, vagy olvassák a könyveit, repeatedly we hear Srila Prabhupada saying, Prabhupád ismételten mondja ezt. Shakshad Hari Tenasa Masta Shastra. That one should understand that the spiritual master is Shakshad Hari. Mindenkinek meg kell értenie, hogy a lelki tanítómester, ő Saksát Hari. We should understand that because this is what all the Shastra teaches us. Meg kell értenünk, mert minden sásztra erre tanít minket. So on this holy day of Janmshtami, Janmshtaminak a szent napján, if we really have the desire to surrender to that all merciful, all loving, and all compassionate Sri Krishna, hogy, we should become very determined to make the instructions of our spiritual master our very life and soul. hogyha meg akarunk hódolni ennek a legnagylelkűbb, legkegyesebb személyének, Krishnának, akkor meg kell értenünk, hogy ez az szükséges, hogy a lelki tanítómester utasításait a szívünké és lelkünké tegyük. And Ananda Chaitanya, what is that verse? Yasya Devi. What does that mean? Azoknak, akiknek teljes hite van Krishnában és a lelki tanítómesterben, azok számára a védák minden titka automatikusan megnyilvánul. And in the conclusion of the Gita, Srila Prabhupada says, A Gita végkövetkeztetéseként he Srila says, Prabhupád azt mondja, Manmana bhava mad bhakto madhyajimam namaskuru mam ivaisasi satyam te pratijani priyosi me. Srila Prabhupada says this is the most secret information of the Vedas. Srila Prabhupád azt mondja, hogy ez a védák legtitkosabb tanítása. Krishna makes a request. Krishna egy kérést terjeszt elő. Please, just think of me with love. Kérlek, csak gondolj rám szeretettel. Please, just become my devotee. Kérlek, csak légy a baktám. Please, just offer your obeisance to me. Kérlek, csak ajáld a hódolatodat. Please, give your worship to me.
kérlek, csak imádj engem. And then Krishna, he promises. És Krishna megígéri, He says, Mami vaisasi satyam te pratijani priyosime. He says, satyam te, with all the truthfulness of my heart. Satyam te, ez azt jelenti, hogy a szívem, minden igazsággal a szívemben He says, I make a promise to you. teszek egy ígéretet. My promise to you is if you do this, Az az ígéretem, ha ezt teszed, I will bring you to me. akkor elhozlak magamhoz. And why? Miért? Priyosime, because you become my priya, you become my dear. Priyosumi, mert Priya, kedves leszel nekem. So, thank you very much for your kind attention. Köszönöm a figyelmeteket. Today on Janmshtami, let us reaffirm our commitment to surrender to the lotus feet of Vraja-dhama through the agency of serving the lotus feet of our spiritual masters. Ma, Janmshtamin, erősítsük meg ezt az eltökéltségünket, hogy meghódolunk Krishna lótuszlábai előtt, azzal, hogy meghódolunk a lelki tanítómesterünk lótuszlába előtt. Okay, thank you all very much. Köszönöm szépen. Hare Krishna. Jai Shri Krishna Janmshtami Maha Mahotsava ki. Jai. Shri Shri Radha Shyam Sundar ki. Jai. Shri Gaurahari? Gornataraj. Gauranataraj ki. Jai. Shri Govardhan Lal ki. Jai. Vrinda Devi ki. Jai. Dayanitai Vijay Gauranga ki. Jai. Dayanitai Gaurahari ki. Jai. What are the little Radha Krishna from Budapest? No, the festival deities. This is Radha Shyam. Shri Shri Radha Shyam Sundar ki. Jai. Srila Prabhupada ki. Jai. Nantakoti Vaishnava Vrinda ki. Jai. New Vraja-dhama ki. Jai. Nitai Gaura Premanandi. Hari Hari Bol. Hari Bol. Jai. Hare Krishna. Kedves baktak. Is that okay, kedves baktak?